Womanhood. Közösség, ami formál, jelenlét, ami emel. Van bennünk egy hang férfiakban, amely időről időre megjelenik, és azt mondja, hogy nem vagyok elég jó. Le fogok bukni. Mikor fog elérkezni az a pillanat, amikor mindenki rájön, hogy én ezt nem érdemlem meg. És ott lesz vége a világnak. Hiába a sikerek, hiába az eredményeink. Egy belső hang. Erről fogunk a mai nap beszélni, az imposztor jelenségről. Folytatva az előző két adást, amikor beszéltünk az életközépválságról, ahol a férfi megtalálja azt, ami miatt ide született, összekapcsolódik az önvalójával. Beszéltünk az archetipusokról, a 4 fő energiamintázatról, viszont ehhez kapcsolódik ez a nagyon fontos jelenség, amely férfiak jelentős részének a napi életét megkeseríti. Mielőtt belevágunk a mai adásba, szeretnénk megköszönni nektek azt a rengeteg visszajelzést, ami érkezett az előző két adásunkkal kapcsolatban. Köszönjük a megosztásokat is egyébként, a feliratkozásokat. És egyébként ezek a visszajelzések nagyon hasznosak nekünk, mert mi is mindig arra törekszünk, hogy egyre jobb és jobb tartalmakat tudjunk nektek hozni, egyre minőségibb adásokat tudjunk adni. És emiatt két értékes visszajelzést be is építettünk már a mai adásba is. Az egyik, hogy statisztikai adatokat hozunk, és ezekkel fogjuk alátámasztani nektek majd a témát, amiről beszélünk, illetve valós problémákat fogunk feldolgozni az adás folyamán. Uh-huh. És ez a valós probléma, az imposztor szindróma, vagy imposztor hatás, imposztor jelenség a mai nap szóban lesz. Zsolt fog beszélni a szindróma hatásáról, hogyan jelentkezik az életünkben, jelentőségéről a napjaink férfi társadalmában, hoztunk statisztikákat. Aztán beszélni fogunk egy kicsit a pszichodinamikai gyökeréről, az imposztor szindrómáról, honnan is ered valójában. És a végén természetesen készültünk gyakorlatokkal, és itt egy nagyon jó teszttel, amivel saját magadat fel tudod mérni, mennyire jelentős az imposztor szindróma az életedben, és a gyakorlatok segítségével hogyan tudsz ezért tenni. Akkor nézzük is meg, hogy mi ez az imposztor szindróma. Mert az elején említettem, igen, fölismered a hangot, amely folyton ott suttogja a füledbe, hogy nem vagy elég jó. Vezérigazgató lettél, de mikor jön el az a pillanat, hogy lebuksz? Apa lettél, de mikor jön el az a pillanat, amikor lebuksz, hogy nem is vagy annyira jó apa? És ez egy belső szorongás. Mi is ez valójában, Zsolt? Igen, szóval egyrészt az imposztor szindróma az, amit fontos lesz a mai adás során, de igazából van még két másik fogalom, ami majd elő-kerül a beszélgetés során, úgyhogy én most ezt a hármat tisztáznám. Az első az imposztor szindróma, a második az önbizalomhiány, a harmadik pedig a belső kritikus. Kezdjük az imposztor szindrómával, ahol egyébként már maga az elnevezés is egy kicsit félrevezető, mert itt nem egy valós szindrómáról, egy betegségről beszélünk, hanem egy jelenségről, egy pszichológiai jelenségről. Mit is jelent az imposztor szindróma? Ugye az imposztor szó az egy latin eredetű szó, és alapvetően azt jelenti, hogy valami mást mutatsz, mint ami vagy, hogy azzal mást megtévesz. Itt jön egyébként az, hogy emiatt is sokan félreértik a fogalmat, mert ez nem feltétlen csalóra vagy bűnözőre utal, aki akár nem tudom, szándékosan meg akar téveszteni valamit, vagy anyagilag akar valakit kihasználni, vagy anyagi haszonszerzéssel jár ez az egész. Ez nagyon sokszor ugye egy belső érzés, illetve legtöbbször egy belső érzés, amikor az egyén önmagát is becsapva érzi kicsit. És nem képes elismerni a saját értékeit, vagy eredményeit. És jön egy olyan konfliktus, amikor az objektív eredmény, amiről majd beszélünk, akár egy munkai kinevezés például, az objektív eredmény, az konfliktusba kerül a belső élménnyel, hogy ő ezt hogy éli meg. Tehát ennyit mondjuk az imposztor szindrómával. Kapcsolódik hozzá nagyon erősen az önbizalomhiány, amikor az ember bizonytalan a saját értékeiben, képességeiben, és aztán a belső kritikus, amit a mai beszélgetés során nagyon sokszor elő fog kerülni, ami gyakorlatilag az a belső hang, ami folyamatosan bírálja, meg kétségbe vonja az értékeidet, az erősségeidet, az eredményeidet, és ez a belső kritikus, ez az, ami leggyakrabban kiváltja az imposztor szindrómát, és ez az, ami mint egy üzemanyag így folyamatosan élteti, erősíti ezt az imposztor szindrómát. Ki foglalkozott ezzel, az imposztor szindrómával először?
a pszichológiában. Hogy ki foglalkozott magával a jelenséggel, ezt nem tudjuk biztosan, de az biztos, hogy ez a megnevezés, ez egy 78-as tanulmányban jelent meg először, a Pauline Clance és Susan Imes tanulmányában, ahol egyébként magasan teljesítő nők által tapasztalt problémákra fókuszáltak, és itt jött először elő ez a megnevezés konkrétan, hogy impostor szindróma, vagy impostor jelenség. És aztán ők a nőkkel foglalkoztak, viszont behozzuk a férfiak életébe, vagyis ezt már többen behozták, mert elég jelentőségteljes számok vannak itt, amiket szeretnék megemlíteni, és szeretném, hogyha itt egy pillanatra így megállnánk, és így figyelnénk ezeket a számokat, ugyanis a felsőoktatásban tanuló fiatalok 82%-a, azaz 10-ből 8 tanuló átéli az impostor szindrómát, hogy nem vagyok elég jó, hogy le fogok bukni. És ez azért nagyon jelentős, mielőtt még elérni az érett férfikort, még a belépés küszöbén már ezzel a jelenséggel szembesül. 10-ből 8 az erős. Így van. Aztán hadd menjek tovább. Amikor egy férfi új szerepbe lép, legyen az apa, elkezd egy munkahelyet, betölt egy új munkakört, több mint 2/3, 70%-a a férfiaknak éli át az impostor szindrómát. Várva azt, hogy mikor fog lebukni, melyik pillanatban jön ezzel a pont, hogy lehullik a függöny. Aztán, ami nagyon fontos még itt a dolgozó férfiaknál, hasonló az arány. Több mint 2/3, 70% a férfiaknak átéli életében az impostor szindrómát. Ezről fogunk majd beszélni, nagyon sok kutatás van Amerikában, Angliában ezzel kapcsolatban. Itt hadd mondjak egy még durvább számot. A férfiak körében, akik megélik az impostor jelenséget, 2,5-szer magasabb a kiégés megléte, a kiégés kockázata, mint nőknél. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez a napjaink férfi társadalmában kimondottan a szerepkört, dolgozók és pláne a vezetői szerepet betöltők között nagyon magas. A vezetőknél 50% fölött van ez arány, azt hiszem 58% egy kutatás alapján. Ez nagyon durva egyébként, amit mondasz, hogy tényleg férfiaknál jóval magasabb a kiégési arány, ha csak az impostor szindrómát nézzük, hogy amiatt. És akkor így elgondolkodhat az ember, hogy ez miért is lehet valójában. És ugye visszatérhetünk arra, amikről már korábban beszéltünk az archetípusok kapcsán, ugye, ott a különböző identitásválság, az identitásválság különböző problémáira, és akkor egyből bevillan az, hogy valószínűleg azért magasabb a kiégési arány, mert egy férfiként ugye mi nehezebben dolgozunk az érzelmeinkkel, nehezebben éljük meg, nehezebben engedjük át, és nehezebben mutatjuk ki. És hogyha valamit elfojtunk, akkor attól azért, mert az még ott van. A megoldatlan problémák ugyanúgy ott vannak. És az impostor szindróma az nagyon erősen összefügg ugye azzal, hogy milyen, tehát az impostor szindróma is nagyon erős érzéseket tud generálni belül. Amikor van akár egy munkahelyi helyzet, amit mondtál, például egy kinevezés, vagy van egy olyan, amikor apa szerepbe lépsz, egy gyereket születik, vagy egy új párkapcsolat, akkor minden helyzetben jelentkezhet az impostor jelenség, ugye, hogy nem valami olyat értél el, amiben azt gondolod, hogy te ezt nem érdemelted meg, és hogy ez ki fog derülni. És hogy erről férfiként nem tudsz beszélni, vagy magadban nem tudod ezt rendezni, nem tudod ezt megélni, hogy oké, akkor én most egy kicsit gyenge vagyok, vagy bármi, akkor ez belül ott fog szépen dolgozni, és szépen lassan felülről. És nem fogja megoldani az impostor szindrómát, hanem még inkább erősíteni fogja. Mert pont még jobban ráerősít az önbizalom hiányodra, a belső kritikus hangot még jobban gerjeszti, és ezáltal az egész tényleg egy öngerjesztő folyamat lesz, ami csak egyre erősebben, egy ilyen spirálszerűen egyre erősebb lesz. Ami szintén durva az az, hogy a férfiak jó része tudatában sincsenek. Ezt az epizódot újra és újra levetíti minden nap az elméjébe, és ezáltal elveszíti a kapcsolatot a valósággal. Én ezt megéltem 10 évvel ezelőtt, cirka 10 évvel ezelőtt dolgoztam egy multivállalatnál középvezetőként, és rengeteg ember tartozott talán. Óriási felelősség volt a vállamon. És ez számomra egy óriási előrelépés volt az előző pozíciómhoz képest. Az első naptól azt éreztem, hogy ez egy óriási kabát, én le fogok bukni. És minden nap bennem volt, hiába értem el az eredményeket, és keményen tettem azért, hogy szállítsam az elvárt eredményeket, minden nap azt éreztem, hogy le fogok bukni, és szorongtam. Nekem ez egy konkrét szorongásként. Akkor ott, ha visszatekintek,
egy napi szintű szorongás, a mellkasban volt, óriási stressz, ami aztán kiégéshez vezetett. Mert én nekem konkrétan 1 év után érkezett el az a pont, amikor nem tudtam tovább azt csinálni, és aztán én magam hagytam ott azt az állást. Született a 3. fiam is, szóval akartam, hogy legyen egy egyensúly a munka és a magánélet között, viszont átmentem a kiégésen, és az számomra borzasztó volt, amikor érzem, hogy mentálisan képtelen vagyok már fókuszálni, fizikálisan napról napra fáradtabb vagyok, és minden hétvégémet beáldoztam a munkának, a munka oltárán, és nem éreztem, hogy közelebb lennék a célhoz. Mert alapvetően volt egy olyan belső cél, és itt ez nagyon fontos, hogy ez a belső kritikus, ami az imposztor jelenségben van, ez a múltból származik. Ez egy olyan gyermekkorból érkező seb, trauma, amit nem dolgoztunk föl, és cipelünk magunkkal. És gyermekkori hiedelmeket vetítünk újra és újra, ami egész egyszerűen az, hogy nem vagyok elég jó. És ha nem vagyok elég jó, és betöltök egy komoly, magas, jelentőségteljes pozíciót, minden nap az lesz bennem, hogy mikor érkezik el az a pont, hogy lebukok. Szóval itt van egy szakadék a között, aminek valóban belül értékelem magam, és amit valóban értek és tudok nyújtani, amit valóban érek és tudok nyújtani nap, mint nap. Jó egyébként, hogy behoztál már is egy példát arra, hogy mi az, ami miatt előjöhet, vagy aktiválódhat ez a belső kritikus. Mert ugye, és főleg ezek a gyerekkori, vagy régi, vagy korábbi családi minták, ugye, amik bejöhetnek. Mert csak hogy mondjak egy-két példát arra, hogy mi lehet még. Ha valaki egy olyan családban nő fel, ahol a túlzott tökéletességre törekvés az alapműködés. Vagy amikor nem elfogadott az, hogy te tévedsz, vagy hibázol. Vagy például az, amikor nagyon magas a versenyhelyzet, akár nem tudom, iskolában. Például egy olyan iskolában iratnak be a szüleid, ami egy ilyen klasszik versenyistáló, tehát tényleg az van, hogy a 4,8 az már nem egy jó eredmény. Vagy akár mondjuk olyan szerepváltozás következik be az életedben, ami mondjuk egy társadalmi vagy kulturális ok miatt történik. És ami itt nagyon jelentős volt az én számomra például, ahogy mondod, a teljesítéskényszer. Gyerekként nekem meg kellett élnem azt minden egyes évben, hogy kitűnő bizonyítványt vigyek haza. Tisztán emlékszem arra, amikor 7-esként 4,9-et vittem haza, és vártam az elismerésre. Ugye itt a belső kis harcos, a kis hős, hogy oda nézzetek, hogy mit vittem véghez. Apám azt reagálta, hogy hát most matekból azt a 4-est igazán összehozhattad volna egy 5-ösnek, és így, nem, azért ezt nem hiszem el. Aha. És ez az, amikor belül azt érzed, és ez a te hibád, mert a gyerek nem azt látja, hogy a szülei valamiben hibáznak, mindent magára vetít, hogy azért, mert nem vagyok elég jó, hogy még azt az 5-ös se tudtam matekból összehozni, hogy akkor már tényleg kitűnő legyek. Na ez az, amikor a perfekcionizmus kialakul. És ez az, amikor az történik, hogy ezt a mintát tovább görgetve, mert ez a belső gyermek a trauma által ott van az árnyék részünkben, és ez az, amiről az előző adásban beszéltünk, a jungi elmélet, hogy van bennünk egy árnyékgyermek, és a 4 archetipusnál is, mindegyik archetipusnál van egy árnyékgyermek. És ez az árnyékgyermek, hogyha nem törődünk vele, akkor ott marad. És amit az árnyékgyermek tesz, a belső fájdalmát, a belső elfojtott érzelmeit nap mint nap kivetíti a te valóságodra. Elferdíti a valóságodat. És nálam ez történt azon a munkahelyen, hogy minden nap azt vetítettem ki, hogy miért nem vagyok kitűnő, miért nem jó. És aztán később, amikor már tényleg fizikai tünetei voltak, és felettesemmel beszéltem, hogy segítségre van szükségem, kaptam egy coachot, egy vezető coachot. A coachnak mondtam ki először képletesen, hogy úgy érzem, mintha lenne egy pallos a fejem fölött, és ezek a pallosok így jobbra-balra egyre közelebb, és mikor fogja lecsapni a fejemet. Aha. Így éreztem magam, de valójában az a pallos a belső sérült gyermek által, az árnyék gyermek által kivetített, nem vagyok elég jó érzés. És ezt így utólag, mert persze ezen tudatos munkával lehet dolgozni, túl lehet lépni rajta, fel lehet oldani, de ez
mindig ott van, amíg nem foglalkozunk vele, nem is az, hogy nem nézünk szembe vele, de aztán később beszélünk majd megküzdési stratégiákról, gyakorlatokról, de amíg ezzel nem szembesítjük magunkat, nem fogadjuk el ezt a tényt, addig ez ott lesz a tudatalattinkban. Igen, és azt hiszem, nem akarom nagyon ismételgetni magunkat, csak egy kicsit hangsúlyozni azt, hogy egy kicsit összeszedni, amikről beszéltünk, hogy férfikért ezek miért is fontosak. Ugye az impostor szindróma, az önbizalom hiánya, belső kritikus, ezek nem teljesen független dolgok. Mondták korábban pár statisztikát is. Egyébként egy nagyon általános statisztika, hogy az impostor szindróma mondjuk egy erősebb szinten minden 5. embert érint. Mindenkiben megjelenhet bizonyos helyzetekben, de minden ötödik embernél ez egy tartósan jelenlevő és mindennapi problémákat okozó jelenség. Viszont, hogy férfiként miért erősebb, vagy miért érdemes ezzel foglalkozni, mert a belső kritikus hangja férfiként azért egy picit máshogyan szól, pont az elvárások miatt, pont amiatt, mert hogy férfiként elvárják kívülről, vagy esetleg mi magunk gondoljuk azt, hogy kívülről ez egy elvárás, hogy mindig erősek legyünk, mindig képesek legyünk mindent kontrollálni, mindig mindent meg kell tudnunk oldani, mindent ki kell bírni. Ezek teljesen fals elvárások, nyilván kell erősnek lenni, meg kell határozottnak lenni, meg döntésképesnek lenni, meg stb. De fals elvárás az, hogy ez mindig és maximálisan a férfi vállán legyen. Na most, hogyha ez az elvárás ott van belül, akár saját magunkkal szemben, vagy akár egy vélt külső elvárás, akkor ez már is oda fog vezetni, amiről te beszéltél, tehát kiégés, impostor szindróma, stb. Nagyon jól tudok kapcsolódni egyébként ahhoz, amit mondtál a kinevezéssel. Nekem is korábbi munkahelyi pozícióknál, ahogy egyre feljebb lépdeltem vezetői pozíciókban, szinte minden alkalommal előjött, hogy tök jó, hogy a feletteseim meg a vezetők meg vannak velem elégedve, és kaptam egy még magasabb pozíciót, meg még több csapatot, na de hogy majd melyik lesz az a nap, amikor kiderül, hogy hát ez azért túl nagy ez a kabát, ahogy te is mondtad, vagy túl nagy falat lesz ez, és még erre én nem vagyok képes. És ilyenkor tök jó, nagyon érdekes megvizsgálni azt, hogy mennyire objektív ez az ítélet, ez a belső élményem, hogy vagy tényleg képes vagyok erre. És mielőtt beszélnénk konkrét lépésekről, hogy mit is kezdjünk ezzel az impostor jelenséggel, meg ezzel a belső kritikussal. Az elején mondtad, hogy van egy teszt, ha jól tudom, akkor pont a két pszichológus hölgy készítette? Igen, ugye, Clance készítette ezt az impostor scale tesztet, amiben van 20 kérdés, és arra kell egy pontszámot adni, hogy mennyire érezzük relevánsnak azt az adott dolgot az életünkbe, és akkor ez alapján fog összegyűlni egy pontszám alapján 20 és 80 pont között, és akkor azt hiszem úgy van, hogyha 40 pont alá esik, akkor alacsony, vagy nem jelentős az impostor jelenség az életünkben, ha viszont 80 pont vagy a fölé, akkor krónikus impostor jelenséggel szembesülünk. Ott már reménytelen a helyzet. Akkor... A tesztet meg tudjátok majd nézni, a videó leírásában feltesszük a linket. Mindenkit bátorítunk, hogy töltse ki. Ez abban segít, hogy felmért, hogy neked személy szerint milyen gyakran, vagy mennyire erősen jelentkezik az impostor szindróma. Mert igazából a legelső lépés ezen a önismereti úton is, vagy ezen az önismereti fejlődési úton is az, hogy tudatosítsd és felismerd, hogy mi történik. Nagyon fontos a belső kritikus esetén, hogy ne higgy neki mindenféle fenntartás nélkül, mert akkor gyakorlatilag teljesen a rabja leszel, hanem állj hozzá úgy, hogy oké, ez egy belső hang, szeretném most ezt megismerni, hogy ez a belső hang, ez miért mondja azt, amit mond, és milyen gyakran, és milyen helyzetekben. És itt jön be a második lépés, a naplózás, amiről a korábbi adásokban te már beszéltél, mint tök jó technika. A naplózás az itt is nagyon jó lehet, hogy szépen leírom azt, hogy na, most megint előjött az önbizalom hiány, vagy ez a belső kritikus már megint azt mondja, hogy nem, most megint nem leszek erre elég, nem érdemlem ezt se meg, akkor leírom, hogy mi történt, mikor történt, és hogy milyen események hatására történt ez, vagy milyen vélt történések hatására történt ez. És a naplózás segítségével észre fogunk tudni venni egy-egy mintát az életünkbe, és akkor azzal már tudunk tovább dolgozni. Így van.
És a naplózás mellett egyébként fontos ez az úgynevezett validálás is, hogy tudd, hogy nem vagy egyedül. Tehát, hogy ez tényleg nem egy csak téged érintő probléma, hanem ez egy, ahogy beszéltünk is a statisztikák kapcsán arról, hogy rengeteg embert érint ez a probléma. És miután felismerted, és miután különböző mintákat azonosítottál, hogy ez a belső kritikus, ez mikor jön, és mikor vesz elő már megint, hogy már megint mit csinálsz, már megint nem voltál elég jó, stb. Megint nem érdemled meg, akkor jön az, hogy miket lehet ezzel kezdeni. És ami egy nagyon-nagyon klassz technika, és egyébként ez most nem feltétlenül a reklámhelye, de a Scholtész Iannek a Szuper Személyiség című könyvében is olvastam erről, hogy megszemélyesíted a belső hangot, adsz neki egy nevet. Onnantól kezdve, hogy adsz neki egy nevet, és mivel a belső kritikus, ez ugye nem egy kedves valami, tehát őt nem nagyon szeretjük egészen addig, amíg nem tudjuk objektíven nézni, ami egyébként meg baromi nehéz, de az lenne a cél, hogy minél objektívebben nézzük, minél inkább fenntartásokkal kezeljük, de amíg odáig nem jutunk el, addig nem szeretjük, nem egy szimpatikus valami, vagy valaki. Tehát érdemes megszemélyesíteni és adni neki egy nevet. És ahogy például a Szuper Személyiség című könyvben is mondta, ő például úgy nevezte el a saját belső kritikus hangját, hogy Bözsi. Mert ennek valahogy van egy olyan hangzása, hogy nem Erzsi vagy Erzsike, hanem Bözsi. Ez kicsit már olyan kevésbé pozitív, és ez a belső kritikus egy szuper hang. De egyébként bármilyen nevet kitalálhatsz, és onnantól kezdve, hogy megszemélyesíted, kicsit távolabb kerülsz tőle, már nem azt érzed, hogy ti egyek vagytok, hanem ő benned van, de könnyebben tudod vizsgálni. És utána jön a következő technika, ez a reframing, vagy újrakeretezés, amikor átfogalmazod azt, amit ő mond. És mondjuk például, amikor a belső kritikusod azt mondja, hogy Robi, újra kineveztek téged vezetőnek, de te ezt nem érdemled meg, ezt mondja a belső kritikus, és hogyha te ezt újra keretezed, és azt mondod, hogy oké, de mi van, hogyha ennek igaz az ellentéte, és mi van, hogyha én ezt megérdemlem. Tehát eleve már fenntartásokkal kezeled, már csökkenni fog az éle. Szerintem ez is egy nagyon jó technika, illetve a harmadik, hogy kialakítasz egy ilyen kiegészítő komplementer hangot, ami a belső kritikus mellé oda kerül, oda teszed mellé, ami olyan lesz, mint egy belső támogató, vagy egy belső coach, aki pedig azt fogja mondani például a kinevezés példájánál maradva, hogy lehet, hogy úgy érzed, hogy nem érdemled meg, de egyébként nagyon sokat dolgoztál, nagyon sokat fejlődtél az elmúlt években, a visszajelzések is pozitívak voltak, lehet, hogy te ezt tényleg megérdemled. És ha ez a kettő hang egymás mellé kerül, akkor már nem csak egy mozit nézel, hanem sokkal több szempontból tudod az adott helyzeteket megélni, meg megítélni. Ez nagyon jó, hogy behozod a külső hangot. Nekem volt itt egy technika, amit alkalmaztam sok-sok éve, amikor dolgoztam ezen a belső gyermeken, vagy ezen a belső hangon. Ez konkrétan egy mentor, egy külső mentor. Ki az, akit én mentorként látok az életemben? Ez számomra Arnold Schwarzenegger volt. Még a fiatalkori testépítés kapcsán, és ő az, aki aztán sok mindent elért az életében. Na, ő az, akit folyton magamba hívtam, és egy párbeszédet folytattam le, hogy ő mit mondana egy adott szituáció, amit mondod is, vizsgáljuk meg kívülről. Van egy szituáció, becsukod a szemed, elképzeled, hogy kiszállsz abból a szituációból, mint egy ilyen kívülállóként leülsz egy székre és megvizsgálod. És elképzeled, így van, hátralépsz, lecsüccsensz, itt van melletted Arnold Schwarzenegger, és megkérdezed, hogy ő mit gondol erről a helyzetről. És aztán, mint egy coach, így fel fog tenni kérdéseket, és elindul egy párbeszéd, és a végén rádöbbensz, hogy egyébként igaza van, mert azt fogja mondani, hogy mi az, amivel én elégedett vagyok. És mindig azt néztem, hogy oké, mi az, amivel megtöltöttem ott a poharat, és mivel szeretném még megtölteni a poharat. És mindig konkrét, ezek a belső beszélgetések mindig konkrét next step-eket, következő lépéseket, célokat adtak nekem. És nem engedte, hogy bele süppegyek abba az érzésbe, hogy hát basszus, ott az a fele még üres. És itt ez, hogy meddig van fele tele, fele üres a nézőpont, amiben nekem segített. A belső gyermek kapcsán, és ami nagyon fontos itt, mert erről beszéltem, és az fontos, hogy a cleanse, ő nem kimondottan beszél a belső gyermekről, amikor eredetileg ezt az impostor szindrómát, vagy impostor jelenséget ők publikálták a nők kapcsán,
ők azt beszélték, hogy igen, ez gyermekkorból származó sérülések, mintázatok, és Stefanie Stahl, egy német pszichológus az, aki konkrétan az árnyékgyermeknek, ő jungi alapokon azt mondja, hogy igen, van bennünk egy árnyékgyermek, amit beszéltünk is az archetipus előadásunkban, hogy mindegyik archetipusnak van egy fiú változata, a boy psychology. És ez a gyermek, hogyha traumák érik, egy olyan környezetben él, ahol ő nincs elfogadva, és mondom gyakorlatilag, a kis királyfi, aki ide születik, amit mondtam, és az önvaló ide születik, és ő feltétlen elfogadásra számít. Ide születtem, szeressetek, a kisgyerek tapsol magának, örül magának, és azt várja, hogy a környezete is örüljön neki. De ha azt látja, hogy a környezete nem adja feltétel nélkül az elfogadást, ez az elfogadom, hogy vagy. Na, ha ezt az elfogadást feltételhez kötik, akkor kattan át valami, hogy aha, tehát nekem tennem kell azért, hogy elfogadjanak. Jön a harcos, a hős, ugye a kis gyerekformában a hős, aki megmutatja, hogy milyen rendkívül bátor, fölmászik a fa tetejére, belemegy a Dunába, és én konkrétan gyerekként még úszni alig tudtam, és belementem. És ő megmutatja, hogy mindenre képes. És itt is, hogy ezt az energiát támogatják-e, adnak-e neki csatornát, és bátorítják, és egyengetik, vagy azt mondják, hogy ezt hagyd már abba, hülye vagy, miért csak 4,9? A mágusnál a tudás. Nézd, ügyes voltam. A gyerek mindig megerősítést kér, hogy na, jól csináltam, hogy beépíthesse ezeket magának, és ezáltal egyre bölcsebb legyen. Igen, jól csinált, ezt kell legközelebb jobban csinálni. De ha nem kap csak negatív megerősítést kap, amit jelen esetben én is kaptam, akkor nem lesz egy helyes önértékelés, hogy mi az, amit jól csinálok, mi az, amit helyesen, mi az, amit helytelenül, mi az, ami elég, mi az, ami nem elég. És a legvégén, ami nagyon fontos, hogy ha én apaként nem kapcsolódok szeretettel ahhoz a gyerekhez, a saját gyermekemhez, hanem azt is feltételekhez kötöm. Na majd, ha megmosod a fogadat, akkor akkor mesélek neked, kapcsolódok hozzád. Majd, ha kitakarítod a szobádat, akkor focizok veled. Feltételekhez kötöm azt, hogy időt töltsek vele, ez az együttlét, a szeretet megnyilvánulás. És hogyha mindezen a 4 szinten az, hogy elfogadom, hogy vagy, hogy amit teszel, az jó úgy, ahogy vagy, egyengetem az utadat, a tudásodat, és kapcsolódok hozzád. Ha ezek nem adottak valamelyik, akkor már ez az árnyékgyermek, akkor már ez a gyermeki rész árnyékba kerül. És ezt a fájdalmát, ezt a hiedelemrendszerét, hogy nem vagyok elég jó, nem vagyok szerethető, ki fogja vetíteni. És ez az, amit az impostor szindrómának, ennek az impostor jelenségnek a valódi, és ezt szar így kimondani, bocs srácok, ez a valódi mozgatórugója, hogy a gyermek ott belül sérült. És itt, amit te is mondtál az ilyen könyve alapján, igen, ezt a gyermeket meg kell szólítani. Meg kell szólítani ezt a belső részt. Én a belső gyermeki munkában például azt is megkérdezem, hogy hány éves vagy. Mert jellemzően vannak korszakok, ahonnan a gyermek azt hozza. És átölelem. És ami nagyon fontos, hogy itt meg kell nézni, hogy mi az, ami belül hiányzik. Hiányzik nekem, hogy szeressenek őszintén. Hiányzik, hogy elfogadjanak. Na de ha én önmagamat nem szeretem, én ezt a belső gyermeket nem szeretem, nem ölelem át, akkor azt nem tudom beintegrálni a külvilágból. És itt tényleg magunkon kell, vagy belül kell kezdenünk a munkát. Ami nagyon fontos, hogy átöleljük önmagunkat, szeressük önmagunkat. Ezt még Peter Sage mondta sok évvel ezelőtt egy podcastban, a Straight Talkban, valamelyik adásában, hogy ő minden reggel belenézett a tükörbe, és azt mondta magának, hogy szeretlek téged. Annak a képnek, ami visszatekint. Most persze ez hülyén hangzik, de ez egy konkrét, valós technika, amivel tudjuk erősíteni önmagunkat. Hogy belenézek a tükörbe, és azt mondom, hogy szeretem magamat. Van a Lunch Money Lewisnak is egy ilyen dala, I Love Me, egy ilyen rapper, de tök jó a dal. És ez egy jelentős pont ahhoz, hogy integráljuk ezt a külső kritikus, vagy belső kritikust, vagy árnyékgyermeket fogjuk föl, ahogy szeretnénk, de a lényeg az, hogy ezt integrálnunk kell. Igen, és a lépések azok nagyon jók, amiket összefoglaltál, szerintem nagyon jól körbeírja. Igen, tehát fontos az, hogy most kicsit úgy tudnám összefoglalni, amiről most beszéltél, hogy
hogy férfiként ez a rengeteg bizonytalanság, ennek az érzése, ez teljesen természetes, és igazából nem az az igazi férfi, vagy nem az az erős férfi, aki soha nem bizonytalan, aki mindig biztos a dolgában, mindig biztos magában, hanem igazából az az erős férfi, aki ezekkel a bizonytalanságokkal, ezekkel a belső egyensúlytalansággal is megy előre, és megy előre. Így van. Igen, és ahogy mondod, ez azért is fontos, mert ha megnézzük a harcos energiáját, a harcos nem attól bátor, hogy legyőzhetetlen vagyok, és mindig mindenkit leabálok, hanem azért bátor, mert tudja, hogy hibázhat, a hibáiból tanulni fog. És az egész élet egy folyamatos fejlődés, és ezt a harcos tudja, és ezáltal marad meg a fókusza, mert tudja, hogy a hibázás, az a tanulás lehetősége, és az a folyamatban, a fejlődés folyamatában egy lépés, egy pont. Ez az érett harcos energia, és ez nagyon fontos ezt integrálni, hogy hibáztam, na és tanulok. A mágusnál, ami nagyon fontos, az érett mágus mit mond? Mert ez velem megtörtént vezetőként, amikor voltam egy értekezleten, és kérdeztek valamit, és baszki, nem tudom. Most én vagyok a vezető, nekem ezt tudnom kell. Hát a fenét kell tudnom, nem kell nekem mindent tudnom. Azért vagyok vezető, mert olyan erőforrásokkal támogatom meg magam, akik tudják. Nem kell egy vezetőnek mindent tudnia, a vezetőnek jól kell iránymutatnia, a vezetőnek igen, tartani kell. És ezért nagyon fontos itt a mágust, a belső mágust integrálni, ez a belső sérült mágostanonc hangja, aki azt mondja, hogy hát ezt se tudtad, hát milyen hülye vagy, hát öcsém, hogy lehetsz te így mágus? Nem, az érett mágus, az tudja azt mondani, hogy nem tudom, de utána nézek. És ez nagyon fontos, amikor ezt integrálod, egy olyan megnyugvást ad, bármilyen meetingbe, értekezletbe bemenni, és azt mondani, hogy srácok, fogalmam nincs, de utána nézek. Ez is a fejlődés folyamata. Igen, szóval ezek nagyon fontos, és ezért is jó az, hogy az előző adásban a 4 energiamintázatról, az archetipusokról beszéltünk, mert ez a belső kritikus, ez igazából bármelyikhez a 4 közül kapcsolható. A kérdés az, hogy melyikhez kapcsolnátok. A királyhoz, aki a létezését kérdőjelezi meg, azt, hogy ő azt a trónt elfoglalhatja, vagy a harcoshoz, aki az eredményeit nem érdemli meg, mert ugye az imposztor jelenség az főleg ez, hogy van egy sikerem, de és azt nem tudom megélni. Nem tudom a sikert integrálni magamba. Azt érzem, hogy az nem én vagyok, hogy ezt nem érdemlem meg, mert nem tettem eleget érte. És érdemes ezeket megnézni, vagy a kapcsolódást, a szerető energiáját, hogy mennyire ezt tudok kapcsolódni magamhoz, ehhez az energiához. Ezek fontosak. És itt tényleg nagyon fontos megint csak megnézni a belső energiamintázatokat. Az is egy nagyon jó kulcs ebben a belső kritikussal való munkában. Igen, szóval, ha még valamelyikőtök nem töltötte esetleg ki az archetipus tesztet, akkor azt a legutóbbi beszélgetésünk videójának a leírásában megtaláljátok, ott van a link. Mindenkit bátorítunk, hogy azt is töltse ki. Ez megint csak egy tök jó eszköz, hogy jobban megértsd magad, közelebb kerülj az önismeretnek egy magasabb szintjéhez, jobban megismerd az erős oldalaidat, az árnyék oldalaidat, mind-mind segítenek abban, hogy tudjál magadon dolgozni, ahogy remélhetőleg ez a mai beszélgetés is. Köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük. És hamarosan jövünk az újabb témával, addig pedig osszátok meg a videót az ismerőseitekkel, kövessetek be minket itt a YouTube-on, illetve a Spotify-on is meg tudjátok hallgatni a hanganyagot, és ott van az Instagram oldalunk is, a The Manhood. Sziasztok! Hajrá!